Műsorunkat Napjaink című közéleti magazinunkkal folytatjuk. Látványos elemekkel színesített közbiztonsági és családi napot rendezett a Bói Polgárőr Egyesület. Ennek keretében a tűzoltók is bemutatták kivételes képességüket. Látványos tűzoltási bemutatóval demonstrálták a mohácsi katasztrófavédelem munkatársai technikai és szakmai felkészültségüket. Pár percen belül eloltottak egy autóroncsban tomboló tüzet, jól irányzott vízsugarukkal a Bói Sportkomplexum aszfaltos pályáján. Mindez a Bói Polgárőrség által szervezett első közbiztonsági és családi nap kiemelt programjaként szerepelt. Emellett a rendőrség, a polgárőrszövetség és a motoros polgárőrök is kivették részüket a jó sikerült napból. A szervező Bói Polgárőrök pedig a gyerekek folyamatos szórakoztatásáról is gondoskodtak. Meglepő számomra, nem számítottam ennyi résztvevőre, és az örömmel tölt el engem, hogy kijöttek a gyerekek, a családok, pont az a célközönség, akit meg is céloztunk. Egy körbenézve látva ezt a nyugalmat, hogy gyakorlatilag mind a rendőrség, mind a tűzoltóság, mind a polgárőrség ezért van, hogy ez a nyugalom meglegyen. Igen, ez a célunk, ez a feladatunk, és a Bói Polgárőr Egyesület is ezért dolgozik az önkénteseivel, hogy a lakosság nyugalomban és békességben tudja eltölteni a szabad idejét. A több prezentáció is volt, az előbb éppen a tűzoltók prezentáltak egy lángoló gépjármű eloltását, hát nagyon sokan voltak erre kíváncsiak, persze kellő távolságban az eseménytől. Ez egy olyan látványelem, illetve nem szeretnénk, hogy részesei legyünk egy ilyen autótűznek, viszont ezzel nagyon jól demonstrálták, hogy pillanatok alatt, rövid idő alatt mennyire le tud égni egy autó, és milyen baj tud keletkezni akár egy elektromos tűznél. Jó a kapcsolat a tűzoltósággal a mindennapokban? Nekünk alapvetően kapcsolatunk van, ugyanis az Egyesület belül van egy települési mentőcsoport, tehát a tűzoltóság katasztrófavédelmi részével, tehát gyakorlatilag mi kapcsolatban vagyunk, napi szintű vagy heti szintű kapcsolatban vagyunk. Lesz majd egy ilyen katasztrófa védelmi gyakorlatunk is majd a közeljövőben velük. Persze itt nem csak tűzoltás volt, hanem szinte a gyerekek szétszették a tűzoltó autókat. Mondhatni, ennek nagy slágere van egy ilyen rendezvény. Ugye ez nem mindennapos. Nem jutunk hozzá egy tűzoltó autót, sajnos látjuk, amikor szirénázik az autó a hírekben, esetleg nagyobb városokban. Most közelről is megismerhették, hogy gyerekek felnőttek, illetve volt lehetőségük a fecskendőt használni. Egy ilyen pillepalackos vagy egy ásványvizes palackot lelőhettek úgymond vele a vízsugára. Persze nem csak a tűzoltók vannak, itt van a rendőrség is, sőt, ha minden jól megy, akkor éppen már az új lenyomatok levétele történik. Nem rabosítás van, csak ki lehet ezt próbálni. Igen, egy tenyérlenyomatot fognak készíteni, és aki ezt vállalja, akkor azt ajándékban megkapja egy lelaminált formában, tehát elteheti magának emlékként. Vannak-e közös szolgálatok a rendőrséggel a mindennapokban? Vannak közös szolgálatok, alapvetően rendőrségi felkérésre vannak. Volt ugye a közelmúltban is éjszaka, voltunk egy eltűnt személy keresésében, amikor ők kérnek minket, illetve van, hogy egy rendezvény biztosításra, vagy figyeljünk oda valamire egy kicsit jobban, akkor természetesen mi ennek eleget teszünk. Hogy milyen komoly technikai háttérrel rendelkezik a polgárőrség, egy ilyen családi napon ezt is meg lehet tapasztalni. Itt van külön egy olyan asztal, ami tele van technikai eszközökkel, dróntól kezdve, éjjellátón át, egy szóval szinte minden. Ha lehet ezt mondani, az elmúlt években igencsak fel lett halmozva ez a technikai állomány. Igen, itt a közelmúltban mondhatni azt, hogy az elmúlt másfél évben sikerült olyan forrásokat találnunk, amivel gyakorlatilag azt mondom, hogy felfejlesztettük az Egyesület technikai állományát, pont azért, hogy szélesebb körű feladatot is tudjunk ellátni, és ezáltal akár éjjel, akár nappal is tudunk akár a lakosság segítésére eltűnt személy keresésében, ami nagyon fontos, és arra vásároltuk az éjjellátó kamerát, vagyis a hőkamerát pontosabban. Illetve vannak keresőtávcsövek, keresőlámpák, ugye most a drónt fejlesztjük, most még egy hőkamerás drónt szeretnénk vásárolni, erre keressük a forrásokat.
hogy általában kettesével látunk benneteket szolgálatba. Ma itt van szinte a teljes csapat. Jó látni, hogy milyen sokan vagytok egy bolyban. Igen, fejlődött a tag állományunk, a taglétszámunk az elmúlt időszakban itt a polgárőrökkel, és amiért ez a nap is egy kicsit, hogy megszeretessük, megismertessük ugye a lakossággal, már vannak jelek arra, ígéretek arra, hogy jelentkeznének polgárőrnek többen. Persze jó itt körbenézni, számos olyan állomást látunk itt az Ugráló vártól kezdve, a csillám tetováláson át az arcfestésig, amely ide vonzotta a gyerekeket és ezáltal persze a családokat is. Ez egy nagyon okos ötlet volt. Alapvetően ugye ez egy pályázati kereteken belül létrehozott nap, és amikor ez a pályázat meg lett alkotva, akkor ezek az elemek lettek beleírva, megtervezve. Ezen belül lettek ugye a kézműves vására a helyi értékeknek megfelelően, ezért helyi kézművesek is felsorakoznak itt a termékeikkel, illetve ugye megpróbáljuk ugye azt mondani, hogy vagy azt összehozni, hogy a lakosság megismerje a helyi értékeket, az egyesületet, és hogy mi is egy önkéntes emberek vagyunk, mi is ugyanolyan emberek vagyunk, és őértők vagyunk, önkéntesen tesszük, saját akaratunk, szándékunkban, egy kicsit hobbiként, egy kicsit elkötelezettségként. A 15 lelkes fiatal motoros tagja az egyesületnek, hát a lefedettségről nehéz beszélni igazából. Mert úton vagytok egyfajtában. Folyamatosan úton vagyunk. Elsősorban azokat a területeken dolgozunk, ahol motoros forgalom, fokozott motoros jelenlét található. Itt megelőző jelleggel, baleset megelőző jelleggel szoktunk tevékenyen részt venni. Elsősorban a szolgálati motorkerékpárokkal. Ezeknek egy kicsit ilyen riasztó jellege van, de teljesen szabályos polgárőr mintázatot viselnek. Viszont ha ezzel a megjelenéssel akár egy balesetet megelőzünk, akkor már az egész egyesület elérte a célját. Egy biztos, hogy a polgárőrség mobilitását erősítették a mindennapokban. Abszolút, abszolút, ez így van. Nagyon sok olyan rendezvényen veszünk részt, ami Pécsen kívüli, például most itt ugye Bújban vagyunk. Maga az egyesület székhelye az Pécsen található, de megyünk. Baranyában szerte széllyel megyünk. Hogy szokták mondani, hogy mit kóstál ez a motorkerékpár? Nehéz megmondani, hogy értékről beszélünk, eszmei értéke a számukra megfizethetetlen. Mit tud? Magázni kell már a motorjainkat, kettő van egyébként, két motorral dolgozunk. Mit tud? 230 ezer kilométer van az egyik, 260 ezer kilométer a másikban, viszont még mennek, és nagyon szépen mennek. Nagyon fontos tudni a mit tud kérdés megválaszolásakor, hogy a polgárőrnek nincsen joga arra, hogy megszegi a Kressz szabályait. Tehát amit ez a motor tud, az amit a Kressz enged. De hogyha mondjuk zárt pályán mennénk, akkor azért a 160-170-et még azért megkarcolja. Egy ilyen polgárőr napon hányan ugranak föl a nyergébe? Nagyon sokan. Azért is néha így oda kell figyelnem, hogy stabilan megvan áll-e. Még? Megvan, meg kulcs az nálam van, nagy baj nem lehet, csak hogy stabilan áll-e. Ez nagyon fontos, hogy aki ráül kis gyerek, az biztonságban le is szálljon róla, úgyhogy erre nagyon odafigyelünk. De hogy kerültél be a szervezetbe, és mi tartott itt ez ideig? Hogy kerültem be, ez igazából egy régi történet. A megyei elnök úrral beszéltünk, Cselászló elnök úrral beszéltünk még 2014-5-6 környékén. Nagyjából akkor szereztem a jogosítványomat, 2013-ban a motorra, hogy én szeretek polgárőrködni és szeretek motorozni, hogy a kettőt esetleg valahogy össze lehetne fűzni. Akkor még nem tudtam, hogy máshol ez, mert például Budapesten ennek már nagy hagyománya van. És az elnök úr nagyon jó érzékkel elkezdett irányítani, hogy akkor csináljunk egy egyesületet, mondom, nem szeretnénk egyesületet csinálni, csak tagozatot itt a megyében, de csináljunk egyesületet, és csináltunk egy egyesületet. Az egyesület vezetésére, az elnökségére sikerült egy nagy nevű motoros oktatót, rendőrségi kiképző oktatót, Vilke Szedárdot megkérnünk. Ő döntött úgy most, hogy a munkahelyi elfoglaltságai miatt lemond az egyesület vezetőségéről. Nagyon sokat köszönhetünk neki, mind az oktatásban, mind szakmai felkészítésben, mind emberileg, csak maga, csak, csak
csak szuperlatívuszokban tudok róla beszélni. Ha itt körbenézzünk, akkor nekem az az olvasat ebből az egész történetből, hogy nagy becsben vannak ma már a polgárőrök, gyakorlatilag a társadalomba kivívták a helyüket az elmúlt évtizedben. Ezt mi is érezzük, tudni kell azt is, hogy szükség is van a polgárőrökre. Nagyon sok olyan feladatot el tudnak látni a polgárőrök, amihez igazából rendőri, akár tűzoltói jelenlét nem feltétlen kell. Egy rátermett állampolgár is meg tudná ezeket csinálni, viszont a polgárőrökben benne van az a hivatástudat, benne van a segíteni akarás, amire ezeket nagyon jól meg tudják csinálni, és át tudják vállalni ezeket a feladatokat. És hát a hivatalos szerveknek a létszáma is most már egy kicsit kezd úgy alakulni, hogy szükség van a polgárőrökre. Úgy gondolom, hogy egyrészt időt veszünk el a családtól, másrészt azért úgy érzem, hogy ez egy jó dolog, tehát mégis a közösséget szolgáljuk, próbálunk egy picit vigyázni a közbiztonságra, figyeljük egy picit a bói életeseményeket, hogy azért biztonságban érezze magát a bói polgár. Én úgy látom, hogy ti az elmúlt évek során kivívtatok egy tiszteletet magatoknak. Egy szóval itt Bói városában a polgárőrök azok nagy tiszteletnek örvendenek. Én remélem, így van. Így van. Ez a családi nap miről szól a te olvasatodban? Én úgy gondolom, hogy próbáltunk egy olyan eseményt összehozni, ami nem csak a felnőtteknek vagy a idősebb korosztálynak szól. Mi elsősorban most próbáltunk a gyerekekre koncentrálni, és a családokra, hogy minél többen részt tudjanak venni, kivegyék a részüket a különböző játékokból, foglalatosságokból, és jól érezzék magukat a családok. Hogy érzed, a polgárőrség hatásköre és egyáltalán lehetőségei bővültek az elmúlt években? Hát én úgy gondolom, hogy bőven elég ez a hatáskör, ami nekünk megvan, amivel akár élni tudunk, és próbáljuk a rendőrség munkáját segíteni. Az, hogy ilyen technikai háttérre rendelkeztek ma már, ez azért egy jó hátteret is jelent számotokra. Így van, én úgy gondolom, hogy büszke lehet a Bói Polgárőr Egyesület, viszonylag jó felszereltséggel vagyunk ellátva, és kényelmesen tudjuk a dolgunkat elvégezni. Mit kívánhatunk a munkátokhoz? Hát szerintem minél egyszerűbb és bonyodalmaktól mentes eseménymentes bejegyzéseket, ugye? Eseménymentes szolgálatot. A hagyományteremtő céllal életre hívott Bói Polgárőr családi nap beváltotta hozzáfűzött reményeket. Ennek megfelelően jövőre ismét benépesülhet a Bói sportpálya a rendvédelmi szervek programjaira kilátogató családokkal. Az arcfestés, a légvár és további sok látványosság akkor is garantált lesz. Délután is pezsgő diák élet van a Bói iskola falai között. A zene és képzőművészet oktatás kulisszái mögé tekinthetnek be most nézőink. Lendületesen nagy hanggal, jó? Tarararam, amennyire lehet ez ezt. A Bói általános iskolában művészeti oktatás keretében 2,5 évtizede zenét, avagy képzőművészetet tanulhatnak a gyerekek. A készségfejlesztő rendszer megléte óta számos elismerést hozott az iskola számára. Kiváló tanárok a felkészítői az itt nevelkedő zenészpalántáknak. Az innen kikerülő diákok nagy része tovább is tanul, mégpedig zenei pályán. Nagyon jól indult ez az időszak. Szerintem a jó, megalapozott munka után ennek meg lett az eredménye is. Most, ahogy néztük a Kingával, a segítőmmel a létszámokat, körülbelül 140 zeneművészeti tagozatos gyerekünk van, és 30 képzőművészet is, úgyhogy ez egy elég jó létszám. Mondhatjuk-e, hogy a szülők és a nagyszülők között ott vannak az elődök, akiknek a nyomdokai mennek most a gyermekek vagy unokák tovább? Hát a hagyományok azok itt Bójban nagyon erősek. Ugye tudjuk, hogy itt volt egy nagyon jó zenekar, már a háború alatt is, tehát ez a fúvó zenekar, ami Bachmann János kezei alatt ugye nagyon nagy eredményeket ért el, ennek azért voltak már régebbi hagyományai is. Ugye tudjuk, hogy ez a hagyomány most azzal, hogy a János is elment, meg a 2010-es nagy változások után egy kicsit megszakadt, de új erőre szeretnénk kapni. Gráf Ádám vezetésével már tanulnak a csemeték, nagyon sok fiatal trombitásunk van, és remélem, hogy a zenekar összetétele a Bói igényeket, a sváb identitást is ki tudja majd elégíteni. Maga a zeneoktatásért alapítvány biztos hátteret biztosít-e ahhoz, hogy legyenek források hangszerek vásárlására? Igen, a Kovács Árpád által alapított
Bóis Térsége Zeneoktatásáért Közalapítvány, ez a hivatalos neve, nagyon sokat pályázik, főleg a Bethlen Gábor Nemzetiségi Alapnál nagyon szépen kapunk, ezt a pénzösszeget pedig a működésünkre és hangszerek vásárlására, illetve táboroknak a finanszírozására költjük. Nagyon fontosak ezek a pályázatok, mert ezekkel színesebbé tehetjük iskolánk életét. Megkezdődtek a dolgos hétköznapok, a gyerekek visszaszoknak a tanárokhoz, és hát tartanak a foglalkozások. Előbb-utóbb jönnek a regionális és országos versenyek, és fontos ez a ilyen jellegű megmérettetés? Igen, természetesen nálunk ugye vannak olyan tanárok, akik nagyon szeretnek versenyekre menni, vannak, akik már olyan sok versenyen voltak, hogy egy kicsit azt mondják, hogy most már ennyi év után elég, de most ugye tudjuk, hogy a home office-ban a versenyek nagy része elmaradt, úgyhogy ezeket próbáljuk bepótolni. Úgy néz ki, hogy szinte minden hangszercsoportban lesz verseny, a tanárok már az időpontokat egyeztetik, nagy izgalommal várjuk ezeket a rendezvényeket. Persze jók ezek a szakmai megmérettetések, ellenben a bolyák nagyon szeretik, hogyha a köztereken vagy a vigadóban egy-egy zenész megszólaltatja a hangszerét. Hát sok ilyen alkalommal, hál' Istennek. Igen, hál' Istennek, most már a bolyi közönség is hozzá van szokva az, hogy folyamatosan a bolyi művészeti iskola növendékei koncerteket adnak. Ti is láthatjátok, akár a vigadóban, akár kisebb tereken, vagy a Batthyány téren nagyon sok fellépésünk van. Felkérnek minket, akár legyen egy mostani szép átadó vagy avató, ahol az államtitkár úr is képviseltette magát, tehát azért nem csak kisebb, hanem bizony igényesebb rendezvényeken is részt vehetünk, és ez nagy büszkesége az iskoláknak. Nagy Balázs tanár úr szaxofont és klarinétot tanít a gyerekeknek. Milyen a felhozatal, van egy gyerek bőven ezen a tanszakon? Van, hát örömmel mondhatom el, hogy körülbelül 5-6 új növendék érkezett Szederkénybe is, meg Bolygba is, úgyhogy a felhozatal az hibátlan. Mennyire szeretik ezt a hangszert általában a gyerekek? Hát a furulyán könnyű sikerélményeket elérni, hogy úgy mondjam, tehát ugye nem kell nagy se fizikai, se különösen nagy energia befektetés, meg odafigyelés, és hát emiatt egy igen közkedvelt hangszer, és hát ezzel szoktunk kezdeni, később ugye átváltunk klarinétra, illetve szaxofonra. Mi a sikertitka? Gyakorolni? Hát egyrészt gyakorolni, kitartást, és hát elszántság, igen, talán ez. Tanár úr, milyen háttérre találtál itt a Bolyi Zeneiskolában? Megfelelő ez a munkához, ami itt leledzik? Abszolút. Tehát hál' Istennek az iskola mindent biztosít, tehát a hangszerparkunk az kiváló, a terem is adott, a gyerekek is lelkesek, úgyhogy tulajdonképpen minden feltétel az, hogy mondjam, ideális. Vannak csiszolatlan gyémántok, akik nagy zenészek lehetnek majd egykoron? Hát remélem, akik most hozzám járnak, még kis növendékek, belőlük talán, ha úgy gondolják, és a szüleik is erre a pályára adják őket, akkor még lehet belőlük valaki. Rajtuk múlik. Én mindent megteszek. Szigler Gabriel, a tanárnő ettől a tanévtől tanít zongorát itt a Bolyi Általános Iskolában. Milyenek a gyerekek ez ideig? Nagyon-nagyon-nagyon kedvesek, nagyon-nagyon-nagyon okosak, ügyesek, szorgalmasak, és csak jó tapasztalatot tudok eddig mondani. Szívesen választotta a Bolyi Zeneiskolát, jó híre volt? Igen, nagyon jó híre volt a Bolyi Zeneiskolának, mert Kovács Árpádot is ismertem, aki ugye hát igazgató volt itt, nagyon jó ismerősünk volt, a férjem barátja is, és ő már rengeteget mesélt róla még régebben, és most jött el a lehetőség, hogy ide jöhettünk tanítani. Egy klasszikus hangszerről beszélünk. Mennyire keresett manapság a gyerekek körében? Szerintem eléggé keresett, ahhoz képest, hogy azt gondolná az ember, én is azt gondolnám, hogy mivel a zongora hangszer nem kisméretű, illetve elég drága is, hogy általában inkább nem választanák a gyerekek, de szerencsére az a tapasztalat, hogy ennek ellenére is a szülők azt mondják, hogy igen, a zongora egy fontos dolog, és ezt vállalják. Milyen perspektívát lát maga előtt itt a Bolyi Zeneiskolában? Milyen tervei vannak? A tervem az, hogy aki most jár hozzám, 9 növendékük, sokáig folytassák a zenetanulást, jó érzése jöjjenek órára, és nagyon szeressék, amit csinálnak. A Bolyi Művészeti Tagozaton kezdetektől fogva van mód és lehetőség képzőművészeti ágazatot választani, rajzolni, festeni, tűzzománcot készíteni, komoly alapkészségeket követel, az oktatás pedig szaktanár felügyelete mellett zajlik.
Tóth Néri Degedit tanárnő igen büszke tanítványaira. A képzőművészetisek sok időt és energiát fektetnek készségeik és képességeik fejlesztésére. Ha most ezt a 10 évet nézem, vagy 15-öt, ami eddig volt, hát tulajdonképpen akkor eznek örülni kell, hogy ennyi idő alatt is megmaradt ez a tagozat, és hát tudjuk még mindig biztosítani ezt a fajta képzési formát. Hát a képzőművészet a zene mellett egyszemélyes tagozat, ami azt jelenti, hogy hát én vagyok itt igazából, amióta Sarr Zsuzsa néni meghalt. Azóta átvettem tőle én is a tűzománcot, és hát csinálom tovább a grafika festészetet. Hát igazából az ő hagyományait visszük tovább, próbáljuk a Mohácsi szalonra mindig az új generációkat vinni és bemutatni ott őket a felnőttek között, és hát nagyon örömünkre szolgál, hogy hát sok díjat is hoznak el, illetve hát díjakat is kapnak a bói tűzománcosok. Tehetségesek a gyerekek? Lehet pallírozni a tudásukat folyamatosan? Hát, hogyha van valamilyen kihívás, akkor lehet, tehát kell hozzá valami olyan, ami ösztönzi őket, vagy olyan, ami lelkesíti őket. Meg tudjuk oldani ezt olyan szempontból, hogy mindig valamilyen fórumon próbáljuk őket bemutatni. Most eddig pályázatokon, versenyeken, de hát a pandémia óta nem igazán tudunk ilyen fórumokon részt venni, hiszen hát a személyes jelenlét az fontos lenne nekik, hanem próbálunk most ilyen helyi adottságokat kihasználni. Emellett a Deák 17 gyermekgalériával vagyunk kapcsolatban, Budapesten a Deák téren. Ott volt már egy kiállításunk, és hát nyertünk egy országos díjat. Szabó Nóra annak idején elhozta a három közül az egyik országosat, és hát oda is szívesen várnak vissza minket egy kiállítás erejéig. Jó itt körbenézni egyébként, mert a mestermunkák java azért itt helyi szinten is kiállításra kerül. Hát illetve a gyerekek haza is vihetik azt, amit ugye legyártanak itt a tűzománcokat, büszkélkedve akár a szülőknek, nagyszülőknek is. Igen, tehát itt nekünk az egyik profilunk az, hogy amit ők készítenek, az megmarad, és hogy igazából azt haza is vihetik, akár ajándéknak, akár bármilyen emléktárgynak, viszont a vizsgamunkákat, amiket itt készítenek, azt fél évente be kell adniuk, és hát ezzel igazolják végül is a fél évüket, és erre kapják a jegyeket. Ennek kell a legszebbnek lenni, tehát a kiállításon ez szerepel mindig. Azt lehet tapasztalni, hogy a zenei tagozaton nagyon sokan tovább tanulnak zenei tudásukra pallérozva és alapozva. Vajon a képzőművészeti vonalon van-e rá példa, hogy tovább tanulnak a gyerekek? Hát szerencsénkre, vagy igazából azt mondom, hogy ez most már hagyomány nálunk, hogy minden évben van valaki, aki ezen a vonalon tovább tanul. Igazából még az én fiaimra visszagondolva, ők is ezen a pályán mentek tovább, és ezen a pályán találták meg az életük értelmét. Most úgy látom, hogy a lányok azok talán jobban efelé, a pálya felé irányulnak, és hát minden évben van olyan, aki a művészeti gimnáziumban, sőt már van, aki a Moholy Nagy Egyetemen tanul, és hát igen, vannak tovább tanulóink. Tavaly Pesti Janka volt az egyik például, őre nagyon büszke vagyok, mert ő a szalonon most külön díjas lett, a Mohácsi szalonon, és egy önálló kiállítást fog szervezni, illetve fognak neki szervezni, majd jövőre a szalon előtt, vagy után, ezt még nem tudjuk pontosan. Ott jártunk, hogy ismét bebizonyosodott, hogy nagyon hasznosan telnek a délutáni órák a Bohy Suli művészeti foglalkozásain. Mind a zenész, mind pedig a képzőművész palánták jelentős tudásra tesznek szert a készségfejlesztő órák során. Az alapfokú művészeti iskola pedig ugródeszkát jelentett számukra tanulmányaik folytatásához. Lippón és Sátorhelyen is elkezdődött a 2021-22-es tanév. Kálai Csilla és Lőrinc Árpád igazgatók nagy tervekkel vágtak bele a munkába.
Hatodik éve vezeti a Lipói Gárdonyi Géza általános iskolát Kállai Csilla igazgatónő, aki szaktanárként történelmet és etikát is tanít diákjainak. Büszkén számol be televíziónknak a kimutatható létszámgyarapodásról és két új pedagógus érkezéséről is. Ötödik éve a Boldog Iskola kitüntető cím birtokosai, amely hűtükre az itteni diákcentrikus szemléletnek. Az új tanévben új reményekkel és tervekkel vágtak neki a kihívásoknak. Emelkedő gyereklétszámról tudok megint tanulbiztosságot mondani. 104 tanulóval zártuk az elmúlt tanévet, és 109 tanulóval kezdtük. Az első osztályosok száma is magas, az iskolai létszámhoz képest 15 tanulóval kezdjük az első osztályba az új tanévet. Sikerült megerősíteni a tantestületet, van-e minden szakra szaktanáratok? Hát a nyár most már úgy néz ki, hogy minden nyár arról szól, hogy elmennek kollégák és jönnek új kollégák. Az idei tanévet két új lelkes kollégával kezdjük. Az első osztálynak van egy új elsős osztályfőnöke, tehát egy új tanítót találtunk, ami nagyon nagy szó ebbe a világba, mert tanítóból és nemzetiségi tanítóból nagyon nagy hiány van itt a környéken. És a felső tagozaton egy történelemföldrajz szakos kolléga indítja a tanévet, ő gyakornokként indul, most jött ki az egyetemről, tehát frissen képzett. Mennyire várták már a gyerekek a tanévet, illetve tudom jól, hogy nyáron sem engedtétek el a kezüket. Nem engedtük el a kezüket, volt ugye a tanév végén egy Erzsébet táborunk, az már ötödik alkalommal volt megvalósítva, és várták a gyerekek a tanévet, mi is vártuk, és vártuk azt, hogy normál tanrendben induljunk, és reméljük, hogy minél tovább esetleg a tanév végéig is így maradjunk. Így van, valóban az iskola az arról szól, hogyha jelenléti oktatás van, ez az igaz és hatékony, ugye? Igen, én azt gondolom, hogy az online oktatásnak is voltak előnyei, de inkább sajnos most a hátrányait érezzük, tehát a közösség összetartása az most a legfontosabb feladat ebben a tanévben, és igyekszünk minél több közösségi rendezvényt szervezni a gyerekeknek, alsós, felsős kirándulásokat szervezünk, most pénteken suli diszkót tartunk, hogy a gyerekek összerázódjanak, visszajöjjenek hozzánk, és ne arra koncentráljanak, hogy esetleg most itt Covid van még, hanem örüljünk annak, hogy együtt vagyunk. A tanulmányok szempontjából van-e mit bepótolni, hiszen nagyon sokáig tartott azért a távoktatás, gondolom azért a tantervből egy kicsi áthúzódik mostanra is. Természetesen azt mondhatom, hogy ez normális, hogy elcsúsztunk a tananyaggal, még én is történelem szempontjából pedig nem szoktam. Az online oktatás alatt mindenki lelassult, nincs is ebben semmi baj, mert megengedett azt, hogy az előző tanévből tananyagot csoportosítsunk át a következő tanévre, és ezt fogjuk most tenni. Milyen tervekkel vág neki az iskolának, a tanévnek? Vannak-e beütemezett rendezvények, elképzelések, akár tanulmányi versenyek? Igen, az éves munkaterv készül. Készülünk a normál, hagyományos tanrendre, készülünk a megszokott rendezvényeinkre, amikre mindig itt vagytok velünk, tehát készülünk a karácsonyi műsorunkra, tátikára, farsangra készülünk, kulturális estre készülünk, és számos régi és új versenyt is próbálunk újra feleleveníteni. Természetesen B-tervvel is kellett készülnünk, ugyanúgy, mint a tanév tavaly is így kezdődött, hogy B-tervvel készültünk, és nagyon gyorsan, ugye, ez a B-terv az azért úgy realizálódott is. Minden gyereknek megvan még a tavalyi Microsoft Teams felülete, hogyha úgy hozza a szükség, akkor ezt fogjuk idén is használni online oktatás kapcsán. Mit kívánhatunk az új tanévre? Nyugalmat, békét, nagyon jó eredményeket, és kerüljön el minket a Covid. Ismerkedjünk meg az új tanítóval és az új történelem földrajz szakos tanárral, akiknek ez az első tanévük Lippón. Rudasnégy Szán Zsuzsanna pedagógus érkezett ide az elsősökhöz, tanítóként foglalkozik velük. Milyen a csapat eddig? A gyerekek több óvodából érkeztek, tehát még ők is ismerkednek egymással, meg mi is egymással, de én úgy látom, hogy kialakulóban van egy jó kis közösség, kicsit cserfesek, mint általában az elsősök. Ha elfáradnak, akkor megállítjuk az órát, és akkor egy kicsit tornázunk, mondókázunk, és újra folytatjuk a foglalkozást. Nagy kívás a picikkel megtanítani a betűvetést és a számotást? Számomra nem annyira, mert már ők a negyedik első osztályom, tehát én már tanítottam korábban, Kalocsán, onnan érkeztem, és nem nagy kihívás. Először egy kicsit izgultam, de most már úgy érzem, hogy belelendülünk mindannyian. Milyen iskolának tartja a Lipói iskola?
egy nagyon családias iskola, a gyerekek is összetartóak, a pedagógusok is. Én, amikor ide érkeztem, ugye most ebben a tanévben kezdtem itt tanítani, nagyon sok segítséget kaptam, és úgy, hogy a kollégák felajánlották a segítségüket. Tehát én nagyon jól érzem itt magam. Leveles László, földrajz történelem szakos tanárként most kezdte meg a munkáját. Itt a Lipói iskolában milyen eddig az iskoláról a benyomás? Igen, most kezdtem meg múlt hónapban a munkát pályakezdőként a Lipói iskolában. Hát eddig csak pozitív tapasztalataim vannak. Kezdetben féltem, hogy talán a kicsikkel nem fogom megtalálni a közös nevezőt, de eddig minden gördülékenyen megy. A tantestület és különösen Csilla az igazgató nagyon segítőkés, sokat segít még az akadályok leküzdésében. Eddig csak pozitív élményeim vannak. Úgy tudom, hogy kicsit vegyes felvágott a történet, hiszen osztályfőnök is. Igen, osztályfőnök vagyok a negyedikben, nekik ugye földrajz szakomból kifolyólag környezetismeretet is tanítok, történelem szakomból kifolyólag etikákat is tanítok, és színház és drámát. Hogy találja meg a hangnemet ez idáig a gyerekekkel? Hát kezdetben nehéz volt így a múlt héten első órákon, de nagyon nyitottak a gyerekek felé. Ugye én vagyok az egyetlen férfi tanár, ez is úgy. Ugye az előző osztályfőnökük elment az iskolából, és így talán jobban vágynak egy igazodási ponthoz. Mennyire tetszik önnek ez az iskola? Eddig tetszik, igen. Eddig meg vagyok elégedve, és hát remélem, hogy a következő hónapok is ilyen pozitívan fognak eltelni. Pár kilométerrel odébb Sátorhely szívében található az ottani helyi kisiskola. Az alsó tagozatosokat oktató és nevelő suli családios hangulata, gyermekbarát nevelőtestülete, mosolygos arcú és vidám gyerekek szemében tükröződik vissza. Ide minden nap öröm belépni, olyan, mintha az iskola második otthonunk lenne. Így fogad minket Lőrinc Árpád igazgató, aki egyben a település polgármestere is. Ebben a tanévben 17 gyermekünk van, most már úgy néz ki, hogy kialakul, minden nap jött egy-kettő, és én most a 35. tanévet kezdem meg itt Sátorhelyen, meg előtte dolgoztam Nyárádon, illetve Véminden, úgyhogy most már lassan közeledik a 40 éves jubileumi évekhez. Persze, mint polgármester, figyelje a demográfiai mutatókat is, ez a beiskolázásnál vissza is cseng. Hát az a helyzet, hogy Sátorhelyi gyerekünk az olyan 10-12 van, és a többi pedig vidékről jön, főleg Mohácsról érkeznek a gyerekek. Mik az erényei ennek a kisiskolának? Miért erős egy ilyen kisiskola azzal együtt, hogy a létszáma nem olyan nagy? Én azt hiszem, hogy egyszer az osztály létszámok kisebbek, tehát ez egy, ami hátrány, az előny is lehet egy gyereknek, sokkal többet lehet egy órán foglalkozni vele, és azt hiszem, egy olyan környezet, egy olyan felkészült csapat, akik 25-30 év szakmai gyakorlatot tudnak maguk mögött, foglalkoznak a gyerekekkel. Gyönyörű környezet, fantasztikus étkezési lehetőségek, házias étkezéssel, és hát azt hiszem, hogy aki az alsó tagozatban jó helyen akarja tudni a gyerekét, és egészséges, sokrétű foglalkozással akarja ellátni, az nyugodtan hozhatja ide vidékre. Emlékszem rá, korábban évről évre itt volt Demoklész kardja, hogy a kisiskolákat be kell lecsukni, nem kell becsukni. Hál' Istennek a kormány most már kinyilvánította, hogy ezeknek az iskoláknak élniük kell. Így van, azt gondolom, hogy ha 10 fő fölött tudunk maradni, és ez hosszú távon ez így működhet, akkor tudunk iskolát tartani, nemzetiségi oktatást folytatunk, tehát ez még egy plusz dolog, és hát úgy néz ki, hogy elég sok sajátos nevelési igényű gyerekünk van, ami plusz létszámot jelent, mármint a számításban, nem a darabszámba, így csúnyán mondva, úgyhogy azt gondolom, hogy még egy jó pár évig tudunk működni. Nagy segítség a családoknak, hogy a tankönyvet ma már ingyen kapja minden gyermek? Én azt gondolom, hogy igen. Tehát ez egy nagy dolog, és nagyon sokan ingyen étkeznek, és a könyveket is ingyen kapják, úgyhogy ez egy nagy segítség. És mellette nagyon sok karitatív szervezet is támogatja az iskolánkat, megtalálta a Vöröskereszttől kezdve a Máltai Szeretetszolgálatig, úgyhogy úgy érzem, hogy a gyerekek, meg az önkormányzat, tehát azt ne felejtsük el, hogy az önkormányzat nagyon nagy gyerekek mellett van, úgyhogy így összeállva nagyon sokat kapnak. Hogy állnak tanítókkal? Manapság nem könnyű ezeket becserkelni a piacról. Valóban, nekem szerencsém van, hiszen ahogy az elején említettem, tapasztalt tanítóim vannak, és legalább egy 15 évig ők még dolgoznak. Hát nekem 8 éven van vissza a nyugdíjig, úgyhogy azt gondolom, hogy talán megindul majd valami, és mire a nyugdíjkorhatárhoz érünk egy 8-10 év múlva,
akkor már tudunk magunk mögött néhány fiatalt, akit már sikerült betanítani. Milyen infrastruktúrával rendelkeznek, igazgató úr? Mondhatjuk-e, hogy álmaik, vágyaik mindig vannak, de javarészt most is komfortos ez az iskola? Én azt gondolom, hogy igen. Tehát minden szempontból az épület maga teljesen komfortos, és jól fűthető, minden szempontból védett, és minden technikai eszközünk megvan, ami egy nagy iskolának, interaktív tábláktól kezdve mindenféle. Milyen jövőképpen rendelkeznek? Hát megmondom őszintén, hogy néha úgy az ember elkeseredik, és több gyereket várna, de hát mindig az év elején összekapjuk magunkat, a létszám kialakul, és újult erővel visszük tovább. Azt hiszem, hogy amíg engednek bennünket dolgozni, addig mi szívesen csináljuk, és vagyunk. A sátorhelyiek igazgatójukkal együtt bíznak az iskola fennmaradásában, mert ahogy ők fogalmaznak, ez a szíve és lelke falujuknak. A gyermekházi orvosi jó tanácsai következnek a tanévkezdés kapcsán. Mindemellett a kötelező és az önként vállalt oltások is terítékre kerülnek. A nemrég elkezdődött tanév kapcsán kerestük fel rendelőjében dr. Nyúl István gyermekorvost, minket szülőket feszítő kérdéseink kapcsán. Egészséges étkezés, higiénia, közösségben terjedő betegségek, kötelező védőoltások, na és persze a Covid veszély. Mindezekről dr. úr mondja el számunkra véleményét. Megengedik, levenném ezt a maszkot, mert rendelőben mindenképpen szükséges is kell használnunk, de amikor ilyen megbeszélésről van szó, akkor megengedik, hogy leveszem. Az iskola kezdése kapcsolatban azt tudnám mondani, hogy a nyári időszakhoz képest rendkívül módon megnőtt a betegforgalom. Hát ennek természetesen oka az is, hogy ugye nyárnak vége van, nyaralásból a szülők megjönnek, gyerekek itthon vannak. A másik komolyabb oka ennek viszont az, hogy sajnos a gyermekek most, hogy gyerekközösség elindult, a vírusbetegséget is nagyon könnyen átadják egymásnak. Pillanatnyilag egy ilyen felső légúti vírusos ügyekkel találkozunk, de nem kevés a enterális, tehát az emésztőszervi problémás gyermekünk is hányás, asmenéssel jönnek többen. Viszonylag banális, néhány nap alatt rendeződnek ezek a panaszok, és gyerekeknél maximum egy hét az otthonlét ideje, de megjelent ugyanakkor a pollen szezon is, és ezzel kapcsolatosan jönnek, hogy a parlagfű időszakát érjük, a felső légúti, a orrfolyással járó, fulladással, köhögéssel járó kórképek is, és hát a szülők nyilván aggódva jönnek, még akkor is, hogyha legtöbb gyermeknél már van otthon védő pumpa, mert ezek a gyereknek jó része ugye már olyan gyógyszert, inhalációs gyógyszert használ, inhalációs pumpát használja a része, akik otthon tartalékolják már ezt a gyógyszert, de azért mindenképpen bejönnek, nagyon helyesen megvizsgáljuk, megnézzük, és meggyőzik őket arra, igen, ezt kell elővenni, sajnos itt a szezon, és amíg ez a szezon tart, addig ezek a problémák jelentkeznek. Itt mérlegelni lehet természetesen azt, hogy mikor és meddig kell a gyermeknek otthon maradni, azért tartós, hosszú otthonlétet nem nagyon szeretnénk, mi sem, az iskola sem szeretné, és leginkább a gyermeknek sem tesz jót, hiszen az iskolai előrehaladást az gátolná, hogyha hosszú otthonlét lenne. A gyerekgyógyász társaságnak volt egy olyan javaslata, hogy a meglévő, ma még engedélyezett 3 napot, talán meg kéne menni legalább 6 napra, hogy a szülőnek legyen egy kis mozgástere, és ő el tudja dönteni a gyermekét, joggalokkal otthon tudta tartani, hogy otthon kellett tartani, ne kelljen azért külön mindig orvosi rendelőbe jönni igazolásért. Tehát ez egy jó dolog lenne, hogy ezen a téren lépnénk előre, x egy esetben előfordul, hogy nem kell orvoshoz jönni, sok esetben is nagyon sok szülő kénytelen orvoshoz jönni igazolásért, hogy a gyermek iskolai távollétét valahogy igazolják. Nagyon helyes, mikor bejönnek, most, hogy elkezd köhögni egy gyermek, ne egy isten lázas, az igaz, megnézni, meghallgatni, esetleg röntgenbe is el kell küldenünk x egy esetben, úgyhogy azért mindenképpen orvoshoz való minden ilyen gyermek. Ma már vannak iskolaorvosok, és az iskolaorvosnak ez a rendszeres tevékenysége, hogy a különböző osztályokban iskola szűrést csinál, tehát az egész osztályt akkor leszűri, megnézi, ott a testű, testmagassága, az iskola védőnő is természetesen ott van, aki ezeket az adatokat, a magasságot, testsúlyt, látásvizsgálatot megcsinálja. A fizikális vizsgálat mellett pedig egy normál belgyógyászati vizsgálat történik az orvos részéről, tehát ez a rendszer nagyon jól működik,
és az ott kiszűrt eseteket kerülnek aztán hozzánk, akiket mi aztán kivizsgálunk, hogyha szükséges. A gyermek folyamatosan megfigyelés alatt, gurcs alatt van, ha így mondhatjuk, és a fejlődésük is követésben van. Ha probléma adódik, mert adódhat probléma, és most nem csak a belgyógyászati betegségek gondolok rá, mentális probléma, azok is hozzánk jönnek első menetben, és akkor mi küldjük tovább, hogy esetleg iskolahelyezésről van szó, mert a gyereknek egyéb problémái vannak, ez is hozzánk csapódik le, jó, de ott még van a megfelelő szociális hálózat is mellé, akik tovább lépnek ezekbe az ügyekbe. Elérkeztünk az oltások kérdéséhez, és most egyelőre nem a Covid-dal foglalkozunk, hanem az alapvető kötelező oltásokról. Magyarországon hány ilyen van jelen pillanatban, és gyakorlatilag mi ellen védenek ezek az oltások? Hát Magyarországon 20-21, most azért mondom, hogy 20 vagy 21, mert van, amit fölvesz valaki, vagy nem kéri. 12 ezek közül kötelező, 8 van, ami kevéssé az, de a 8-ból is a 2 még fizetni kell, még az is ingyenes. Tehát én azt tudom mondani, hogy Magyarországon nagyon jól állunk az átoltottságban, és eltűntek olyan kórképek, az idősebbek még emlékeznek az, hogy mószra, emlékeznek a kanyaróra, emlékeznek a rózsaimlőre, ez mind eltűnt, és volt egy nagyon csúnya megbetegedés, nagyon csúnya hangszalaggyulladással járó betegség volt ez, néha halálos kimenetelő volt, rendkívül súlyos betegség volt, az ellen is már van védőoltásunk, hiszen kórokozót kilőttük. Genykeltők ellen. Nagyon csúnya betegség volt valamikor az agyhártyagyulladás. Az agyhártyagyulladás ellen kétféle oltóanyaggal is voltunk, speciálisan az agyhártyagyulladás ellen, ami van. Az egyik az fizetős, ugye, de nagy része a másik az nem fizetős, a gyakorlatilag ingyenes. Tehát itt egy jó pár betegség eltűnt, ami mindennapi gyakorlatunkban, és ez mindennap köszönhető, hogy a lakosság átoltott. Emlékeztetni szeretnék arra, hogy néhány évvel, ha emlékszünk rá, Romániában volt egy jelentős kanyarójárvány. Magyar határ mentén senki nem betegedett, Magyarországon senki nem betegedett, és mi volt az oka? A románok elhagyták a kanyaró elleni védőoltást néhány éve, és visszaütött. Önállók nagyon komoly, nagyon sok halálozás is volt ezen kanyarójárvány során. Mi hozzánk nem is terjedt át, azért mert mi átoltottak, védettek vagyunk. Azok az oltások, amiket mi adunk már újszülött kortól, és később sok éves korig adjuk, majdnem felnőtt korig, ezen oltások ellen a szülők nem szoktak tiltakozni. Nem is kérdezik meg, hogy miért kapjuk, miért adjuk, örülnek neki, hogy kapják a gyerekek, sokan meg is veszik, ami az a néhány, amit mondtam, pénzbe kerül, mert látják azt, hogy a gyerek érdekét szolgálja. Nem lesz a beteg gyermeke, a gyerek egészségesen fejlődik, védi a védőoltást, mert az a neve ennek, és sokszor, most, hogy visszatérve egy mondat azért a Covid-járványra, én minden szülőt arra biztatnék, hogy oltassa be a gyermekét, önmagát is oltassa be természetesen, az ön is a közjó érdekében, a gyermekének meg különösen jót tesz szintén, a gyermek egészségét védi ezzel. No, ha már ennél a témánál vagyunk, akkor nézzük, hogy jelen pillanatban hogy áll a 12 éven aluli gyermekek oltása. Gyakorlatilag 12 és 18 év között ma már lehetőség van az oltásra. A kisebbek, a fiatalok ma még nem kerülnek oltásra. Mi a helyzet ebben a kategóriában 12 éven felül? Gyakorlatilag mik a mutatók? A 12 éves korcsoportnál itt is oltunk már, tehát az oltóponton megy a védoltás. És saját anyagomat is megnéztem, nem vagyok túl büszke rá, tehát az én korcsoportomnak ez a része olyan 40%-os átoltottságú csupán. Hát ennek a duplája kéne legalább, hogy azt mondjuk, hogy na most ez jó, és meg vagyunk ezzel elégedve, hiszen a gyermeknél is két oltás javasolt mindenképpen, sőt a harmadik ugyanúgy szülő, mint a felnőttek esetében, mert az az igazi védelmet biztosító. Azt is tudjuk, hogy a Szlovákiában már az 5 éves kortól oltanak gyermeket, Amerikában szintén 5 éves kortól. Tehát az oltóanyag rendelkezésre áll, a szándék, az akarat, a józanész az kellene még hozzá, hogy minél több szülő legyen úgy, álljon úgy hozzá, hogy a gyermekét beoltatom, de úgy kell indulni ebből, hogy önmagát is oltassa, mert úgy lenne igazi. Mindannyiunknak feladat az, hogy ezt javasoljuk mindenkinek. Háziorvosok, felnőtt háziorvosok oltanak is természetesen. Mi gyerekorvosok még nem kaptuk meg ezt a lehetőséget. Én a saját pacientúrámat igyekszem rávenni, mindenkit bíztatok az oltásra, és arra bíztatok mindenkit, nem csak orvos, de egészségdolgozót, hogy ugyanezt az utat kövessék, és az sem véletlen,
az egészségügyi dolgozókat is kötelezték már sok helyütt a védőoltásnak a felvételére. Gyereknél igaz, hogy a lezajlás a betegségnek sok esetben majdhogy nem tünetmentes, viszont az esetek egy jó részében sok szervi gyulladást tud okozni. Ez azt jelenti, hogy nem csak van egy, most ennek nem tudok más, Kawasaki szindrómának hívják, ez egy olyan megbetegedés, ami 60-as évek bírták le először, vírus megbetegedés volt ez is annak idején, bőrkirtéssel jár, kéz lábduzzanattal jár, a kötőhártya kipirosodik, köhög a beteg, és ami a nagyon nagy probléma, a szívet támadja meg. Itt is a koszorúereket támadja, a koszorúi tágulást csinál, a szívizomzatot támadja meg, és végzetes tud lenni nagyon sok esetben gyerekeknél. Most a Covid fertőzés során Pécsett is volt több ilyen eset, és nagyon sok volt például Budapesten ilyen eset. Az esetek egy jó részében, egy magas halálozású járbetegségről van szó, tehát ez bizonyítja, hogy nem ártalmatlan, az esetek egy jó részében gyermekegészsége halálát is okozhatja ez a Covid járvány. Tehát nem lehet abban a kategóriában sorolni, hogy ez ártalmatlan, semmit nem okozhat, ezért kell nekünk időbe kiemelni ezeket a gyermekeket, ezért működik, hál' Istennek, most is az a rendszer, amit csináltunk, hogy mentőszolgálatot megkérjük, azok kimennek és letesztelik a gyanús vagy tényleg beteg gyermekeket is. Doktor úr, mit kívántunk magunknak, gyerekeknek, szülőknek a következő időszakra? Covid-mentes időszakot kívánnék, de sajnos ez úgy néz ki, hogy nem jön össze. Mindenkinek jó egészséget kívánok, vigyázzon magára, és tartsa be a higiénés alapszabályokat, mert most erről nem beszéltünk külön. Tovább bővül a bói szociális ellátási paletta bójban. Mindenről Krauszné Morvai Éva intézményvezető árul el többet nézőinknek. 1871-ben Montenovo Júlia hercegné testamentumában elrendelte, hogy irgalmas nővéreket telepítsenek bójba, akik az óvodai ellátás mellett idős betegek ápolásával is foglalkoznak majd. Így volt ez a múltban, és így van ez a jelenben is. Azonban az igények és a lehetőségek folyamatosan változnak. Mindenről Krauszné Morvai Évával, a Bolyi Integrált Szociális Központ vezetőjével beszélgetünk. Jelenleg 31 apartmanban 51 ellátottat fogadunk, akik emelt szintű és alapszintű ellátásban részesülnek. De az 52 év alatt megszoktuk a folyamatos fejlesztés, és így a fenntartó is partner ebbe. Így alakult ki az, hogy a szomszédságunkban megőrült óvoda épületét nyugdíjasok számára, idősek számára alakították át. Tehát egy olyan ellátási formát alakítottak ki, amely Magyarország szerte már egyre elterjedőben van. Ez azon alapszik, hogy az idősek nem akarnak mindjárt ide egy idősek otthonába beköltözni, hiszen különböző szükségletekkel és igényekkel jelentkeznek, és ez a nyugdíjas ház egy sokkal szabadabb lehetőséget, életteret biztosít az ő számukra. Természetesen az óvoda épületet, további lehetőségeket is biztosított, így a hátsó traktust megkapta maga az intézmény speciális hasznosítása. Egy szóval, akik ide beköltöznek, a szociális otthon égisze alatt fognak élni. Tulajdonképpen egy átrendeződés történt, tehát az óvoda az ugye 4 jól elkülöníthető szakaszból áll, és ebből 2 szakaszt kaptunk meg mi magunk. Oda átköltözünk, és cserébe átadjuk az intézményünk utcai részén lévő épületszárnyat, a piros épület, ahogy nevezni szoktuk. Ez nekünk rettentő jó dolog. Az a 3 tagú épületkomplexumnak az egyik eleme külön van. Éjszakánként a nővéreknek esőbe, szélbe, hóba át kellett járniuk, most pedig egy zárt rendszeren keresztül be tudnak menni az újabb épületszárnyba. A piros épületet átadjuk a nyugdíjas háznak, és a mi velünk összekötött épületszárnyba pedig be tudunk költözni. Gyakorlatilag ennek az utóbbinak egy évvel ezelőtt volt az átadása. Mi indokolta ezt az egyéves laufot? Gyakorlatilag itt a Covid mennyire játszott közbe, hogy a beköltözés még nem történt meg? 2020. októberében volt ugye az átadási ünnepség, és terveztük is nagyon, hogy átköltözünk és azonnal el tudjuk foglalni. Hát nem volt olyan egyszerű. Már csak azért sem, mert a Covid alatt, ugye decemberben egy nagyon nehéz időszakunk volt, meg kellett oldani, hogy a dolgozók máshonnan lépnek be, hogy a lakókat jobban széthúzzuk, tehát az életterüket megnöveljük, és ezért inkább elhalasztottuk. Aztán menet közben kiderült, hogy jó szakembert, aki szabad kapacitással rendelkezik, nagyon nehéz találni, tehát korlátokat, szúnyoghálókat, egyéb ilyen dolgokat még be kellett hozzászerezni, és tulajdonképpen most alakult ki az, hogy e hónap végére, ha minden igaz, akkor át tudunk költözni.
Hány lakó fog összesen ide beköltözni? Tulajdonképpen nem új lakókat veszünk fel, hanem a jelenlegi lakónkat költöztetjük be, és mindenki mintegy a maga szobájából átköltözhet oda. Az elképzeléseink szerint gondozásra, ápolásra szoruló emberek kerülnek oda, hiszen 4 nagy csoportszoba volt ez annak idején az óvodásoknál, és nálunk 2-2 szoba, tehát összesen 8 szobát alakítottunk ki. Mindegyikhez olyan központi, tehát 2 szobára egy-egy fürdőszoba tartozik, amelyek olyan nagy ajtóval, olyan széles ajtóval és mozgáskorlátozottak számára kialakított eszközökkel vannak ellátva, hogy számunkra ez ideális megoldás lehet. Itt folyamatos felügyelet lesz, mert akár is nézzük, azért csak nem egy önálló épületegységről beszélünk. Az egész épületünkben folyamatos felügyelet van, tehát most nem azt mondom, hogy 24 órás felügyelet, hiszen ezért ugye vele kéne lakni, tehát amikor így valakit megkapunk, hogy 24 órás felügyelet, hát ez szinte lehetetlen, de tény az, hogy folyamatosan ránézünk a lakóinkra, bevonjuk őket a programjainkra, ellenőrizzük, hogyha szobáikban vannak, akkor is rendszeresen ellenőrizzük, hogy mit csinálnak, de minden mellett a saját életterüket is meghagyjuk. De nagyon komfortos részt vehetnek birtok, mert gyakorlatilag ezek a szobák, ezek idilliek a nyugdíjasok számára is. Én is úgy vélem. Most még bútorok ugyan hiányoznak, de már megrendeltük és lassan jönnek. Nagyon dolgozunk a beteg ágyakon is, hiszen itt is egyfajta profilt kellett váltanunk. Régebben adományokból kaptunk olyan beteg ágyakat, amelyek mindent tudnak, tehát hajlik a lábuk, a fejük, a nyakuk, mindent, tehát teljesen komfortosak, csak hogy menet közben már rácsokra is szükség van, tehát olyan kiesésgátló támfalakra, és most éppen ilyen ezeknek a beszerzésében dolgozunk. A kórházban ugye egészségügyi ellátás folyik. Ott feljavítják az embereket, tehát visszaállítják a régi eredeti funkciójukat, tudják, mondjuk valakinek eltört a keze, akkor utána újból tudja használni a kezét. A mi lakóink azok beköltöznek öregen, elesetten, és sajnos nem tudjuk visszaállítani a régi rendet. Nekünk arra kell vigyáznunk, azokra a képességekre, azokra a funkciókra kell ügyelnünk, amelyek még megvannak, és úgy gondolom, hogy ez az épületszárny teljesen megfelelő erre. Ha ilyen szempontból nézzük az új nyugdíjas házat itt a közvetlen szomszédságban, akkor itt jobb kondícióban élő nyugdíjasok fognak majd élni? Az önkormányzatnak az a szándéka, hogy a két szolgáltatás nem vonja össze, nem mossa össze. Az aktív nyugdíjasok, azok ők maguk mondják meg, hogy hova mennek, mit csinálnak, mire költenek pénzt, kivel barátkoznak, milyen rendezvényeik vannak, hogy teljesen önállóak, vagy csak részben kérnek szolgáltatásokat. Én úgy gondolom, hogy ez az intézmény, tehát ez a mi intézményünk itt van a szomszédságban, ez egyfajta támasz lehet abban az esetben, ha valaki átmenetileg vagy tartósan a nyugdíjas házban lerobban, és segítséget tud tőlünk kérni. Tételezzük fel, hogy takarításban, bevásárlásban, akár átjárhat hozzánk ebédelni is, vagy a programjainkra is átjárhat. Utána pedig visszamegy a saját biztonságos kis környezetében, amit önmagának berendezett, és ő maga dönti el, hogy mikor mivel foglalkozik. Ugyanakkor adódik a kérdés, hogy előbb-utóbb, hogyha rászoruló lenne, mondjuk, hogy a szociális intézményben töltse már a mindennapjait, átmenet van-e a két intézmény rész között? Ezt úgy szintén a fenntartó fogja eldönteni, de úgy gondolom, hogy ez az egésznek a lényeg az én megítélésem szerint. Megöregedni senki sem akar, de sajnos eljön az az idő, amikor már segítségre szorulunk, tehát tényleg elmúltak az évek. Ebben az esetben viszont egy biztonságos hátteret tudunk adni. Az egésznek az a lényeg, hogy nem azonnal kell beköltözni az idősek otthonába, csak azért, mert mondjuk valaki éjszakánként rosszul van, vagy azért, mert nem tud magának bevásárolni, hanem innen kérheti a szolgáltatásokat, és mégis a sajátjában van. Na nézzük, hogy melyek ezek a szolgáltatások. Mégis csak érzékeltessük, hogy mit igényelhetnek ők. Hát úgy szintén a fenntartó fogja eldönteni. Tanulmányoztam több nyugdíjas házat, és valóban mindenhol a beköltözéskor egy szerződést kötnek a szolgáltatások mikéntjére. Én úgy gondolom, hogy a házi gondozásunk az, amely majdan a szolgáltatásokat biztosítani tudja, tehát a bevásárlást, akár a mosást, vasalást, takarítást akár be tudjuk vállalni. Logikusan lesz ennek egy fenntartási költsége ennek az épületszárnynak, és gondolom én, hogy amikor eléri azt a havi költséget, amiben már beköltözhetne hozzánk, akkor érdemes átgondolni azt, hogy most nem-e kéne egyet lépni, és esetleg a lakóhelyet váltani. Nem az a fontos, hogy akár
Pestről, akár Pécsről ide költözzenek az idősek, hiszen ez az önkormányzat által egy önként felvállalt feladat. Ezeknek a nevezett önkormányzatoknak nem kötelességük idősek otthonát fenntartaniuk, hanem az idős polgáraiknak szerettek volna egy biztonságos pontot biztosítani, hogy ne kelljen nekik az ország másik részére költözni. Tehát, hogyha így gondolom, és hogyha most ez az újabb nyugdíjas ház is megnyílik, és oda is, mint egy a várólistán már rajta lévők esetleg azt mondják, hogy én megpróbálom előtt a nyugdíjas házba, akkor ez a várólista egy kicsikét csökkenni fog, sokkal több szolgáltatás közül választhatnak, mint ami eddig volt, és úgy gondolom, hogy ez mindenki megelégítésére szolgál. Mikor a várható az, hogy az új rendszer föláll, és gyakorlatilag teljes kapacitással megkezdi a működését? Mindenképpen a BUI képviselőtestület fog ebben dönteni. Én úgy gondolom, hogy először befejezik mind a három épületszárnynak az átalakítását. A mögöttünk lévő épületszárnyban már látható, hogy padlófűtés, napelemek, a fürdőszobákban gyönyörű csempe kialakítva, és hogyha hozzáveszünk, hogy az óvoda konyhája megörül, azt átalakítják, és a nálunk lévő piros épületet is birtokba veszik az építők, akkor én úgy gondolom, hogy talán egy éven belül megoldható. Az idős ellátás palettája Bolyban tovább színesedik. Remélhetően sokan megtalálják majd helyüket a szolgáltatások rendszerében, és minőségi időskort tudnak megélni a kisvárosban. A Baranya megyei vállalkozói központ idén is megrendezte a megyei vállalkozói napját. Az autópálya hálózat bővítése és annak gazdasági hozadéka volt a konferencia központi témája. Az M6-M60-as autópálya fejlesztése volt a témája a Szentlőrincen megtartott vállalkozók napjának, amelyet 4 évvel ezelőtt indított útjára a Baranya megyei vállalkozói központ. Ahhoz, hogy a megye és annak háttérbe szorult része és gazdasági lehetőségekhez jussanak, nem mindegy, hogy mikor és milyen típusú információkhoz jutnak a helyi szereplők. Ezért a Baranya megyei vállalkozói központ ismét egy helyre hívta meg a helyi vállalkozásokat, a megyei önkormányzatot, a települési önkormányzatok vezetőit, valamint a kormány megbízottjait, akik megfelelő információkat tudnak szolgáltatni az M6-M60-as autópálya építéséhez kapcsolódó lehetőségekről. Azt gondolom, hogy a témának a létjogosultság az nem megkérdőjelezhető, hiszen sok éve várja már ez a megye, vagy mondhatom azt, hogy ez az egész régió azt, hogy ez a fejlesztés itt elinduljon, és ezáltal egy kicsit aktívabban belekerülhessünk a nemzetgazdaságnak a vérkeringésébe. Ehhez viszont nyilván információra van szükség, és ez nem mindegy, hogy mikor és hol, milyen helyszínen tudják megkapni azok a szereplők, akiknek erre szüksége van. Beszélhetünk itt a megyei tervezés szereplőiről, a települési önkormányzatok döntés hozóiról, vagy akár a vállalkozásokhoz is. Ahhoz, hogy ők kellő időben, a kellő információval megalapozottan tudjanak előlépni, az üzleti terveikkel, az adottságaikkal, a gazdasági lehetőségeiknek a bemutatásával, ahhoz szükségesek az ilyen típusú beruházások. És ahogy itt a végén látszott is, és számomra ez volt az egyik legfontosabb, hogy olyan egymásra épülő beruházásokra van szükség, amiben a megye minden szereplője jól jár. Szívesen koordinálják, szervezik ezeket a találkozókat? Természetesen. Látjuk, hogy egyre nagyobb az igény ezekre, és megnyitottunk egy olyan felületet, ahol várjuk a vállalkozások és a települési vezetőknek a véleményeit, javaslatait a következő évi vállalkozók napja témájául, mert szeretnénk kiszolgálni ebben is a térséget. Itt a mai nap szinergiáit, ha keressük, az atomerőmű bővítése is szóba került, az autópálya építése. Tudjuk jól, hogy az állam át szeretné venni a Pogányi repülőteret. Ha itt minden összeáll, akkor az egy kedvező hatású lesz a megyére? Egész biztos vagyok, és ezt nagyon várják már a vállalkozásokat, a vállalkozások vezetői. Megyei önkormányzat elnöke is, Őri László is elmondta, hogy nyilván nem lehet csupán a top forrásokra hagyatkozni. Tehát ez sokkal komplexebben kell látni, amikor valaki egy beruházásban gondolkodik, vagy a jövőjét építi. De az önkormányzatoknak ez a felület adott arra, hogy akár új területek, akár ipari zónák kialakításával ki tudják szolgálni majd azokat a vállalkozói igényeket, amelyek itt akkor felmerülnek. Jönnek az uniós források, a következő 7 évben újabb projektek tudnak megvalósulni a megyében. Ha ezek így egymásra rakódnak, akkor Baranya tényleg az ország aranya lehet. Erre vágyunk, és ezen dolgozunk mindannyian. Szentlőrinc korábbi polgármesterével beszélgettünk, ő majd elmondja azt az időt, amikor először kezdtünk az M60-asról beszélgetni, számomra meglepően rég. De egy-két elemet azért mégiscsak szeretnék
feleleveníteni, hogy hogyan lehetne egy összefogást teremteni az M60-os megépítése érdekében, és annak, és miért is fontos ez a megyének. Akkor ez egy érdekes találkozó volt, mert akkor láttam egyfajta társadalmi összefogást, ami utána viszont az elmúlt időszakban vagy a politika miatt, vagy azért, mert talán még nem tanultunk meg egymásra figyelni, még megyen belül se, tehát nagy valószínűséggel mondjuk a megye központja az nem foglalkozik igazából a saját maga társadalompolitikai kérdésen kívül a másik 300 településsel, és viszont. Úgyhogy én nagyon örülök annak, hogy a vállalkozói központ összehozta ezt a beszélgetést, mert itt lesz arra lehetőség, hogy talán ezek a beszélgetések mélyebben elinduljanak. Én ezt nagyon nagy szükségét érzem. Én ezt megtapasztaltam megyei elnökként és országgyűlési képviselőként is, hogyha tehetik, akkor sokat beszélgessenek a megye fejlesztéséről. Nagyon is kíváncsi vagyok Baranya fejlődésére, és mondom, egy óriási dolog a régen állított infrastruktúrának a építése, tervezése és a várható jövő itt a Baranya ezen részében is. És hát természetesen voltak olyan előadók, akik nem csak a útpályáról szólóan szóltak hozzá, hanem az egész gazdaság fejlesztése. Bolynak is van sok elképzelése, és ezeket is egyeztettem, hogy ezek vajon beleférnek-e abba az elképzelésbe, amit a kormány kíván itt gazdaságfejlesztési zónaként támogatni, mert nekünk nagyon sok elképzelésünk van. Kelet-Baranya már egy kicsit hátradőlhet, hiszen ott már folyik az autópálya bővítése, még Nyugat-Baranyán még izgulnak a polgármesterek, vállalkozók, hogy ez a rész mikor kap autópályát. Kell őket segíteni, hogy minél előbb ezt a lehetőséget megkapják? Természetesen. Tőlem is kérdezték, hogy mit hozott az autópálya, hogy lehet bebizonyítani, milyen mutatók vannak. Egyértelmű, ha nincs infrastruktúra, akkor a vállalkozások máshol mennek, máshol keresnek helyet, és nem lehet másképp megkönnyíteni a már itt lévő vállalkozósoknak az életét sem, hogyha nincsen hozzá megfelelő utazási és közlekedési infrastruktúra. Nagyon fontos, el is mondtam egy példát, egyik ipari parkban egy vállalkozóval beszélgettem, akivel végig is megegyeztünk, hogy hát ez nem a legjobb megoldás, ajánlottam neki Vajszlót, hisz jól ismerem a vajszlói lehetőségeket is, és azt mondta, hogy köszöni nem kéri, az plusz egy óra utazás, ami már nem fér bele a vállalkozásának az elképzelésébe. Tehát ha nincs infrastruktúra, nem lehet oda jutni viszonylag könnyedén, vagy legalábbis az a 30-40 kilométeres felhordási zóna nincs meg, akkor nem mennek oda a vállalkozók. 35 évvel ezelőtt már szóba került Baranyában az autópálya kérdés. Sajnos a Baranya megye vezetése akkoriban úgy döntött, hogy miután mi kicsi Baranya vagyunk, a leggazdagabb Baranya, a legszebb, vagy a legszebb megye, a leggazdagabb megye, így nekünk nincsen szükségem, szegény Győrt kell támogatnunk, mert hát akkor Győrbe, ott láttuk a fejlesztendő lehetőséget, és ez a térség úgyis gazdag, tehát nem szükséges ennek a fejlesztése, hiszen önmagát fejleszti. Hát nem ez lett belőle. Természetesen nagyon sok mindenkit ismerek, és hát kíváncsi is vagyok azon, hogy ők milyen elképzeléssel élnek a jövőben, és ehhez hogyan tudunk mi is esetleg kapcsolódni. Nagyon fontos, hogy viszonylag sok vállalkozót, gazdasági szakembert és segítő embert tudjon az ember maga körül ismerősként. Én úgy gondolom, hogy igen fontos ez mindenki számára, és ezért is jöttem el egyrészt Boly miatt, másrészt pedig azért, hogy ha van megfelelő kérdés vagy egyéb kapcsolódás, akkor tudjak részt venni ebbe. Általában Bolyról azt mondják, hogy mint a város gyakorlatilag egy-egy ilyen konferencián sokan odalépnek önhöz polgármesterről, akár vidéki kisebb települések polgármesterei és vállalkozók, és kérnek mondjuk jó tanácsokat? Igen, beszélgetünk, hogy ezt mi hogy oldottuk meg, hogy éltük meg, nálunk ez hogy alakult. Természetesen mi nekünk azokkal a cégekkel is kapcsolatot kell ápolnunk, mert viszonylag nagy infrastruktúrás elképzeléseink vannak az energiában, tehát örültem, hogy itt volt az államtitkár úr, tudtam vele beszélni, természetesen be is adjuk a pályázatunkat, hétfőn, kedden be kell adnunk, egy nagyon rövid a határidő, de szerencsére már föl vagyunk készülve rá a zónának az elképzeléseihez, tehát úgy gondolom, hogy nagyon fontos, hogy információt kapjon az ember, tudja, hogy hogy kell lépni, mik a fejlesztési lehetőség, és ehhez föl tudjon készülni. Tehát én úgy gondolom, hogy akkor lehet igazán jól pályázni, hogyha kész projektek, kész elképzelések vannak, és nagyisten tervek is vannak már hozzá. Látás,
Holcim Lapage, ugye egy nagyon komoly nehézipari cég képviselői is itt vannak, akik azért települtek ide, mint cementgyár, mert itt húzódik, majd itt megy az autópálya, és autópálya mellé közvetlenül tették a gyárat, hogy még közvetlenül vagy vastag forgalmat se érítsék, hanem azonnal föl tudják tenni az autópályára és elküldeni az árut. Na most ez nem épült meg. Hatalmas veszteség egyébként ez a gyárnak. De most nem siránkozni a gyár miatt, hanem a többi miatt, ami nem valósult meg. Igen, van minta, az M6-os autópálya azt köztudott, hogy épül a határig, és főkonzul úr megerősítette azt, hogy 24-re a horvátok is ideérnek a határmetszés pontjára, tehát ez az úgynevezett 5C korridor részeként az M6-os az össze fog érni a horvát testvéreinkkel. Ez egy pozitívum. A másik pozitívum az, hogy épül Mohácson a határkikötő, erről is beszéltem néhány gondolatot. De hogy csak a közlekedésnél maradjunk, a Mohácsi Dunahíd is jó ütemben halad, annak a tervezési szerződését fogjuk most megkötni, mert módosult a tervezői program, meg a beruházói program. A híd az már első körben kétszer két sávos lesz, ez pedig azt vetíti elő, hogy az a bizonyos M9-esnek hívjuk, ugyanaz a kaposvári szakasz, de azt gondolom, hogy az a félkaré, amit majd Magyarországot körbe fogja ölni Szombathelytől, Pécsen keresztül, Mohácsi Dunahíd, Szegeden, Békés Csaba, egészen Debrecenig fog tartani. Ez az autópálya, ami majd a jövőben fog terveződni és megépülni, ez a Mohácsi Dunahídon fog keresztül menni. A tanácskozás nagyon sok impulzust adott nekem. Győrvári Márk mellett ültem, aki 15 éve már nagyon komolyan a kapujába állt, hogy az M6-os, M60-as autópálya Szentlőrincig is, akár Szigetvárig is eljuthat, majd pedig az országhatárig. Elmondta nekem, hogy és a konferencia a résztvevőinek, hogy már karókat vertek le annak idején, és megvolt a kisajátítás, és elindult a beruházás, majd ez megakadt. Én azt tudom tanácsolni a térségi szereplőknek, hogy nagyon sok ilyen párbeszédet kell folytatnunk, és együtt kell lobbiznunk annak érdekében, hogy ez az autópálya szakasz Baranyának megépüljön, mert olyan területeket fog föltárni, aminek a gazdasági potenciálja megvan, ugyan, de infrastruktúra hiányában ezt nem tudjuk kihasználni. Én azt gondolom, hogy ha összefogunk és együtt lobbizunk az út érdekében, akkor a kormányzat segítő jobbot fog mutatni nekünk, és el fogja dönteni, hogy ez az autópálya meg fog épülni száros határidő mellől. Az 5C korridor összetoldása a horvátokkal gyakorlatilag azt is jelentheti, hogy potenciális befektetők érkezhetnek továbbiak a térség? Abszolút így van. Én minden útfejlesztésben látok gazdasági fejlődési lehetőséget. Ez csak, ha most lokálisan fogalmaznám meg Mohács tekintetében, nekünk van egy ipari parkunk, ahol van még bőven szabad területünk, és pont most beszéltem Sikfői Tamás úrral, aki egy kormányzati szándékot is felfedezni véle az ipari parkok továbbfejlesztésére, és így Mohács is esetleg részesülhet ebből a forrásból. Tehát nekünk van egy ipari parkunk, ahol most már lassan-lassan a munkaerő hiánya jelentkezik, és amennyiben ezek az autópálya összekötetések feltárnak olyan területeket, ahol még nincs olyan fejlett gazdasági potenciál, mint mondjuk lehetőség a Mohácsi Ipari Parkban, akkor mi nem csak befektetőt hozunk, hanem munkaerőt is tudunk majd mozgatni, így tölteni tudom a Mohácsi Ipari Parkot, és érdekes módon elmondanám, hogy az ipari parkban, amikor jön egy érdeklődő, akkor nem csak a területi iránt érdeklődik, a közlekedés iránt érdeklődik, hanem érdeklődik a munkaerő létszáma iránt is. Na, itt egy picit már meg vagyok fogva, de hogyha ezek a kapcsolatok megépülnek, hármas országhatár mellett vagyunk, akkor én azt gondolom, hogy a képzett, a jó képzett munkaerőt a idegen területekről is, Horvátországból és Szerbiából is be tudjuk csatornázni a Mohácsi Ipari Parkba. A rendezvényen hasonló arányban voltak jelen a településvezetők és a vállalkozások, amely a korábbi években nem volt jellemző, de a téma kapcsán ez nem is meglepő. A fejlesztésekkel az eddig háttérbe került régők is bekerülnek a gazdaság vérkeringésébe. Ez pedig azt fogja elősegíteni, hogy az itt élők ne vándoroljanak el máshova, itt tervezzék a jövőjüket is. Ezáltal pedig Baranya csak is erősödhet. Kedves nézőink, napjaink című közéleti magazinunkat látták. Ha lemaradtak volna műsorunkról, weboldalunkon vagy YouTube csatornánkon visszanézhetik.